Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban N. Rózsa Erzsébet, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem tanára, a Világgazdasági Intézet munkatársa. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Kezét csokolom, a beszélgetést a rádióban felvételről hallják most. Jó napot kívánok! Megkezdődött a Ramadán, a tűzszünetet, a 6 hetes ideiglenes tűzszünetet erre az időpontra akarták összehozni ott állami közvetítésekkel. Miért olyan fontos a Ramadán, hogy oda kell tűzszünetet csinálni? A Ramadán az iszlámnak a bőti hónapja, amikor egy hónapon keresztül napkeltétől napnyugtáig semmiféle idegen anyag nem juthat be a hívők testébe. Ez a megtartóztatásnak a próbája és a mintája. A jelentősége a hívő életében megközelíti azt, mint ami nálunk a karácsony. Tehát ha háború zajlik, és karácsony van, akkor a háború megy tovább. De karácsonykor nem kezdünk háborút, szóval ez egy ilyen nagyon fura dolog. Na most a Ramadán ez abból a szempontból, és ebben a konkrét esetben még sokkal fontosabb, hogy gondoljunk bele, hogy az itt harcban álló felek között nagyon-nagyon sok a muszlim, az egész muszlim világ is figyeli, hogy mi történik. Ugye 1,8 milliárd ember, vagy majdnem 2 milliárd ember, és ne felejtsük el azt, hogy bizony például akár az Egyesült Államokban is, amikor az iraki háború zajlott, Ramadán fontos volt, mert az amerikai hadseregben is nagyon sok a muszlim. Tehát nagyon sok államban, vezető pozíciókban, és most nem csak a muszlim többségű lakossággal rendelkező államokról beszélek, a Ramadán egy nagyon fontos, egy kiemelt vallási ünnep. Ugye ez az a vallási ünnep, amikor a hívő az elkötelezettségét Isten felé megmutatja és megéli. Úgyhogy mivel ez így közeledő időpont volt, én azt gondolom, hogy ez egy nagyon racionális dolog is lett volna az érzelmi és a vallási töltet mellett, hogyha sikerül Ramadánra legalább egy tűzszünetet összehozni. A Ramadánnak biztonsági kockázatai vannak? Olyan jellegű az ünnep lefolyása, hogy akkor emberek mozognak? Tehát kell mondjuk Izraelnek külön biztonsági intézkedéseket hozni? Ez azért nehéz kérdés, mert ez nem az arándoklat, tehát ez nem az, amikor az emberek elindulnak és elmennek egy szent helyre. Tény és való, hogy Jeruzsálemben a templomhegy teteje, a sziklamecset, az egy kiemelt helyszín. De oda ugye eljutni, főleg a jelenlegi helyzetben még sokkal nehezebb. Kívülről, külső országból, ugye, mint minden állam a beutazást tudja szabályozni, Izrael is tudja szabályozni. Az, hogy a belső lakosság hogy mozdul, és ugye ne felejtsük el, hogy Izraelnek van körülbelül 10 millió állampolgára, ebből körülbelül 2 millió, vagy egy picit több mint 2 millió muszlim, arab és többségében muszlim. Ugye az arab keresztények azért már jó részt elmentek Izraelből, vagy nagyon kevesen vannak, tehát azt mondhatjuk, hogy Izrael 10 milliós állampolgárságában van 2 millió muszlim, akik, hiszen ott van a szent hely, nyilván el akarnak majd oda menni imádkozni. Ramadánkor az ima is, és minden egyéb még jobban felértékelődik. Na most megy a vita az izraeli kormányba, éppen mielőtt a felvételt megkezdtük, akkor néztem egy beszélgetést a Jazirán, egy kollégával, hogy az izraeli kormányban is óriási a vita, hogy teljesen lezárják-e a templomhegyet a muszlim imádkozók elől. Még egyszer mondom, nagyon sok izraeli állampolgár, arab is menne oda imádkozni, avagy pedig engedjék meg a muszlimoknak, nyilván nagyon szigorú ellenőrzés mellett, ha valaki esetleg járt Izraelben, akkor tudja, hogy a templomhegyre, ha föl akarna menni, ott azért kemény checkpointok és nagyon komoly ellenőrzés zajlik. Tehát, hogy avagy pedig megengedjék a muszlimoknak, főleg a helyi muszlimoknak, hogy a szent helyre menjenek imádkozni. Na most úgy tűnik ebben a pillanatban, ugye ez majd nyilván ma estére már mindenki tudni fogja a világon, úgy tűnik, minthogyha a Shin Bet nevű izraeli biztonságpolitika hírszerző szervezetnek a tanácsára Netanyahu miniszterelnök megengedné a hozzáférést
lehet, hogy nem minden arabnak, de legalábbis valamelyes csoport, legalábbis valamennyi arabnak. Ugyanakkor, vagy muszlimnak, bocsánat, pontosabban kell fogalmazni, ugyanakkor azt is tudjuk, hogy a kormányban vannak olyan miniszterek, akik pont ezzel ellentétes javaslatot tettek a miniszterelnök asztalára, lezárni a Templomhegyet, nem odaengedni a muszlimokat, sőt, hát elhangzott az is, igen radikális körökből, hogy egyáltalán a ramadánt be kellene tiltani. Ami nyilván nem tesz jót a helyzetnek. De a ramadán betiltásának van embernek hatásköre bárhol a Földön. Ez már egy másik kérdés. Ez már egy egészen másik kérdés, hogy mit lehet és mit nem lehet. Nyilván a Földön nem lehet. Nem tudom, hogy az illető, aki ezt a javaslatot tette, de nyilvános, most már nem emlékszem, hogy ki volt, de elég nagyot szólt az izraeli belpolitikában is. Vitába keveredett, legalábbis a nyilvános sajtó tükrében ez olvasható, az izraeli miniszterelnök meg az amerikai elnök. Az amerikai elnök azt mondta, hogy van egy vörös vonal az izraeli offenzíva esetén Gázában, mert hogy ott rengeteg ember van, több millió ember van beszorítva. Hogy értékelik Izraelben az amerikai iránymutatást? És hogy értékelik Gázában az amerikai iránymutatást? De van-e valamilyen dekódolási módja annak, hogy a világ hatalma mit akar? Hát ebben a pillanatban nagyon nehéz, igazából Gázából nagyon nehéz információt szerezni, és azt gondolom, hogy akik oda be vannak zárva, mert ugye ez egy fallal kerítéssel körülvett 2/3 budapestnyi terület. Innen nem lehet kijönni. Tehát nem az van, hogy lőnek és odébb megyek, vagy megpróbálok. Nem lehet, be van zárva. Hogy ott ezt hogy értékelik, én ezt nem tudom. Az iszlám világ szerte az Izrael elhúzódó háborúja, és ez is egy nagyon fontos szempont, Izrael elhúzódó háborúja Gázában Izrael nemzetközi megítélésének borzasztó rosszat tett, és ahogy ez az ügy halad tovább, ez a nemzetközi megítélés úgy zuhan tovább, és rántja magával az Egyesült Államokat. Na most ugyanakkor a közvéleménykutatások Izraelből azt mutatják, és itt főleg az izraeli zsidó lakosságból onnan jobban vannak közvéleménykutatási adatok, azt mutatják, hogy az izraeli lakosságnak egy olyan 70%-a támogatja a Hamas elleni fellépést, a Hamas elleni akciót, és ugyan szintén ugye azt mondtam, hogy Gázából nem sok hírünk van, de az kezd látszani, hogy a gázai övezetben a Hamas megítélése is elkezdett nagyon-nagyon mélyre zuhanni. Hiszen ugye joggal a civil lakosság azt mondja, hogy de hát mi itt ártatlanok vagyunk, mi nem tettünk semmit, és miattatok lőnek. Tehát ők állítólag egyformán haragszanak, éreznek mély dühöt, keserűséget, tehetetlenséget, úgy Izraellel szemben, mint a Hamasszal szemben. A Hamas megítélése azonban más palesztin területeken, és akár területen kívül viszont sokkal magasabb, de lehet, hogy még jobban lehet érzékelni, nagyon komoly közvéleménykutatások vannak más arab országokból, az Egyesült Államok megítéléséről. Az Egyesült Államok megítélése körülbelül egy olyan 2 héttel ezelőttig iszonyatosan megzuhant, és olyan országokban, amelyeket ugye alapvetően azt mondjuk, hogy az Egyesült Államokkal szövetségbe, tehát a Perzsa-öböl arab országaiban, Szaúd-Arábiában, az Emirátusokban, de akár Jordániában, akár Egyiptomban, akár máshol is, tulajdonképpen ilyen 80+, 90+% a lakosságnak azt mondja, hogy az Egyesült Államok igenis hibás. Ugye a nagy probléma az, hogy miközben a Biden kormányzat, és hát Joe Bidennek már annak idején a kampányából is lehetett tudni, hogy a humanitárius perspektíva az nála nagyon erős, miközben most egyre inkább elkezd megjelenni az, hogy dobjunk le ételsegélyeket a palesztinoknak, ugye valamelyik nap ledobtak 38 000 adag ételt gázai övezetbe amerikai és jordán repülőgépek közösen,
gondolom azért kellettek az amerikaiak is, mert nem biztos, hogy a jordánok ezt végrehajthatják. Ugye a légteret is Izrael ellenőrzi, védekezik Izrael. Eközben, és ugye megjelent most 3 napja, a Joe Biden bejelentette, hogy építenek egy ilyen ponton kikötőt, a gázai övezet a tengerparton fekszik alapvetően, ott a tengerparton, és onnan fognak segélyszállítmányokat bemenni, mert megtörtént horribile dictu, nagyon hasonló eset, mint annak idején Afganisztánban, hogy az amerikaiak ledobtak a levegőből ételszállítmányokat, segélyt, és az afgánok rohantak az ételért, és fölrobbantak a taposóaknákon. Hát itt taposóaknák nincsenek, de állítólag olyan történetek is megestek, hogy agyonütött a ledobott segély valakit, tehát a másik meg, hogy hát ugye abban a lerombolt gázai övezetben, hát nem tudom, hogy lehet bárhova is szaladni, vagy bármit is elérni. Ugye látjuk, hogy az övezet egyes részei az gyakorlatilag földig rombolva, más részeiben ugye a lakókörnyezet azért még van. Tehát a Biden kormányzat megjelent egy ilyennel. Az is köztudomású, hogy az amerikai elnök és Benjamin Netanyahu között nagyon-nagyon rossz a személyes kapcsolat, de ugyanakkor az amerikai elnök ma is kitart mellett, hogy Izraelnek joga van megvédenie magát. A módjával nem ért egyet, úgy tűnik. A módjával nem ért egyet, de én azt gondolom, hogy és izraeli katonai, és nem izraeli katonai szakértők is azt mondják, hogy amikor egy ennyire sűrűn lakott, épített környezetben kell egy hadseregnek műveletet folytatnia, az egy nagyon-nagyon különleges módszertant igényel, egy nagyon-nagyon különleges harcászati módot, és hát ott óhatatlan, hogy rengeteg civil áldozat esik. Ugye nincs hova menni megint csak. Izraelben egy egységkormány van az október 7-i támadás után. Ez addig áll fönn, ameddig a Hamaszt meg nem semmisítik? Ez egy nagyon jó kérdés. Benjamin Netanyahu, izraeli miniszterelnök azt mondja, hogy a cél a Hamas teljes megsemmisítése. Na most erre a legtöbb szakértő azt mondja, hogy ez nem lehetséges. Ugye időről időre megjelennek hírek, például azt hiszem ma reggel olvastam, hogy a Hamas 3-as számú vezetőjét és még néhány vezetőt sikerült az izraeli katonáknak likvidálniuk, utána a gázai övezet középső szakaszában. Akkor ezek katonai vezetők voltak, nem politikai. Azt mondják, hogy az, akit likvidáltak, az katonai vezető volt, de a kérdés egyébként nagyon helyes, erre térjünk még vissza. Tehát katonailag ez egy borzasztóan nehéz művelet, ráadásul ne felejtsük el, hogy még mindig ott vannak a túszok. Tehát ami éri a gázai lakosságot, az szinte bizonyos, hogy éri a túszokat is. Na most pont ezért az izraeli hadsereg számtalan alkalommal kifejezte, elmondta, hogy ha azt sejtik, hogy ott túszok vannak, akkor ott óvatosan, vagy akár nem, próbálják a túszokat kiszabadítani. A probléma azzal van, sok probléma között, az egyik probléma azzal van, hogy ugye tudjuk, hogy a 240 túszt ejtettek, nagyságrendileg azt hiszem, ők közülük 139 az, aki még túszként fogságban lenne. Őróluk izraeli források azt feltételezik, legalábbis az utolsó számadat, amit én láttam pár nappal ezelőtt, azt feltételezte, hogy 70-en már nem élnek. De ezt ugye nem tudhatjuk, mint ahogy azt se tudjuk, hogy ki tartja a túszokat fogva. Mert most például ez a napok óta húzódó tárgyalási fordulóban az izraeli félnek, amúgy én azt gondolom, hogy racionálisan, de főleg inkább jogosan, az volt a követelése, hogy a Hamas adjon egy listát a nála levő túszokról. És akkor kiderül, hogy a Hamas nem tud listát adni róluk, lehet, hogy nem is akar, ezt én most nem akarom megkérdőjelezni, de nem tud, és erről már korábban is voltak hírek, mert a túszok egy része nem náluk van, hanem az iszlám dzsihádnál, ami szintén egy iszlamista mozgalom, a Hamasnál sokkal radikálisabb, és hát izraeli szakértők is régóta beszélik, és régóta mondják, hogy
a Hamaszt nem lehet kiirtani, sőt, ez a helyzet, ami most Gázában van, ez inkább megerősíti az újabb és újabb nemzedékek, harcos nemzedékek kialakulását, nem kiképzését, hanem elköteleződését. És tulajdonképpen, ha pedig sikerülne a Hamaszt kiiktatni, akkor pedig a Hamas helyébe egy nála sokkal radikálisabb szervezet léphet. Nyilván senki nem tud semmit biztosra ígérni. Ez pedig az iszlám dzsihád lenne. Mi lehet az izraeli kormány érdeke ebben a pillanatban? Az elsőrendű érdek az nyilván a sajátjaik kiszabadítása. De mi az, ami ezen túl mutat? Nem. Nem? Izraelben hatalmas tüntetések vannak, és mára a társadalom is tulajdonképpen a hírek szerint 2 csoportra oszlik. Benjamin Netanyahu miniszterelnök ugye azt a célt hirdette meg, hogy a Hamaszt kiirtani, likvidálni az utolsó emberig. Nem tudjuk, hány harcosa van a Hamasnak, ilyen 30 000-es számot is lehetett látni, nem tudjuk, hány szimpatizánsa van, nem tudjuk, hányan vannak, akik a kezéből kieső fegyvert fölkapva ő is visszalő, fogalmunk nincs. Ugye itt Európában nekünk ilyen típusú tapasztalatunk, hál' Istennek már évtizedek óta nincs, tehát nem tudjuk. Bocsánat, de Róma melletti Aquilában nemrég tartóztattak le 3 embert terrorszervezet létrehozásának gyanújával. Igen. Tehát van. Kicsap ránk. Jó, igen, de úgy értem, hogy ez a bezárva egy kis területre, és ott egymást lövik a felek, maradjunk ennyibe, és a civil lakosság meg ott esik áldozatul. Ilyen nincs. Ilyen nincsen. Úgyhogy körülbelül 30 000 harcosról beszélnek, ugyanakkor talán azt is érdemes lenne elmondani, hogy amióta évtizedek óta beszélünk Európában, meg a nyugati világban az iszlám fundamentalizmus jelenségéről, iszlamista pártokról, vagy az iszlámra hivatkozva politikai mozgalmakról, pártokról, és mindig borzasztóan nehéz megmondani, ugye nem is egy csomó ilyen mozgalom nem hajt végre radikális cselekményt, vagy erőszakos cselekményt, és akkor vannak ezek, mint például Hamas, amely hajlandó úgymond harcolni is, és akkor az terrorizmus. Na most ugyanakkor, amit én nagyon fontosnak tartok elmondani, hogy nem tudjuk megmondani, tehát a mi fogalmainkkal egy az egyben nem tudjuk leírni, hiszen elmondják a források, sőt, mi is tudjuk. Mi volt az első hír? Amikor a Hamas a terrorcselekményt végrehajtotta, Izraelből elzárták a vizet, gázt, villanyt, internetet, telefont, bármit, ami a gázai övezetbe ment. Ez mit jelent? Azt jelenti, hogy addig az Izraelből ment a gázai övezetbe. A gázai övezetet pedig 2006-2007 óta a Hamas irányította. Ergo, Izrael és a Hamas egy ilyen nagyon minimális szinten egyfajta közszolgáltatás nyújtásában együttműködött. Tehát azt mondhatjuk, hogy a Hamasnak, és ezt nem tudjuk emberekre lebontani sem, lehet, hogy ugyanaz az ember egyszer így, egyszer meg abban vett részt, nem tudjuk. De a Hamasnak tagadhatatlanul van most már egy évtizeden túlnyúló, vagy volt egy évtizeden túlnyúló közszolgáltatási, ha tetszik, önkormányzati funkciója, amiben együttműködtek Izrael abban, hogy jöjjön a víz, a gáz, a villany, stb. Én üzemeltetem a kórházat otthon, te adod hozzá az áramot. Így van, például, igen. És ugye ez volt az a portfólió, amiben például az Egyesült Államok és Izrael egyetértésével és támogatásával például Katar támogatást nyújtott a gázai övezetnek, amire aztán ugye azt mondták, hogy mert a Hamas támogatja. Én nem hiszem, hogy Katar valaha is Hamas terrorcselekményt akart volna támogatni. Én azt gondolom, még egyszer mondom, amerikai és izraeli megállapodással történt ez. Hamasnak egy másik arculata vagy funkciója a politikai küzdelem. Ugye azt is tudjuk, most is rengetegszer elmondták, hogy mert a Hamas politikai vezetői, azok nem is a gázai övezetben vannak, hanem a Perzsa-öbölben, az ottani arab országokban.
A Hamason belül sincs egy egységes vezetés, nem is volt soha. Voltak szakaszok, amikor a Hamas megpróbált valamiféle együttélésre berendezkedni, ez a politikai szárny, amikor a világ ezt rögtön elutasította, hogy de ti terroristák vagytok, akkor értelemszerűen ők a háttérbe szorultak. És előjött a radikális szárny. És azután, hát ezek, szóval nincs egy egységes vezetés, ez egy ilyen sokszor, az elmúlt 15-20 évben többször volt ilyen szakasz, olyan szakasz, mikor melyik szárny tűnt úgy jobban előtérbe kerülni. Tehát tagadhatatlanul létezik egyfajta politikai aktivitása a Hamasnak, ami politikai, és nem terrorista. És de akkor bocsánat. ott van a terrorista csoport, a terrorista akciók, ugye erre is sok évtizedes tapasztalatot tudunk hozni, vannak olyan évek, amikor többet van, amikor kvázi tűzszünet van, és zajlik az önkormányzati szolgáltatás, és akkor jön megint valami, és akkor terrorcselekmény, és így tovább. De Tehát, nem hogy éppen a terrorcselekmény volt a politikai aktivitás. Hát előtte a palesztin ügyet, mint hogyha elfelejtette volna a világ. Október 7-e után meg megint arról beszél, de nem a palesztin hatóság érte el, hogy napirenden legyen. Önnek ebben teljesen igaza van. A palesztin hatóság és a Hamas közötti szakadás 2007 óta van, és legyünk őszinték, izraeli elemzők egy része is, nyilván leginkább az izraeli kormánynak az ellenzékét szolgáltató elemzések, napilapok, ugye baloldali napilapok akár, azok rendszeresen most is leírják, egységkormány van, igen, de tulajdonképpen ez nagyon is megfelelt Benjamin Netanyahu és a több egymást követő kormánya politikájának, hogy a palesztinok szét voltak hasadva, ráadásul két egymással nem érintkező területen irányítgattak az oszlói megállapodás értelmében, mert addig sem kell a palesztin államról beszélni, addig is lehet azt mondani, hogy a palesztin államiságnak nincsen realitása, és nincs kivel tárgyalni. De most van kivel tárgyalni? Most Nem. ugye a Hamasszal tárgyalnak, hát a közvetítéssel az ő képviselőikkel próbáltak Párizsban. Ez megint Párizsban, meg Kairóban. Ugye Kairóban. Kairóban most is állítólag a Hamas küldöttsége ott várja Kairóban, hogy az izraeli küldöttség megjelenjen. Ugye ők közvetlenül nem tárgyalnak, tehát nem is ülnek be egy asztal mellé, hanem így közvetítéssel, hát erre a Közel-Keleten sok kérdésben van már gyakorlat, de állítólag lehet, hogy azóta megérkezett az izraeli delegáció, ezt én nem tudom, de tegnap még olyan hírek voltak, hogy ebben a pillanatban csak a Hamas képviselői vannak ott. Ülnek külön teremben, és üzengetnek egy harmadik állam képviselőivel. Várnak, hogy megjöjjön az izraeli delegáció, de volt ez fordítva is, tehát nem, hogy mondjam, annyira bonyolult, hogy most mikor éppen kit érünk hol, nagyon-nagyon bonyolult a helyzet. Nyilván a Hamason lenne a saját lakosság irányába egyfajta teljesítési kényszer, és önnek teljesen igaza van, hogy maga a terrorcselekmény itt most ebben az időben, 23. október 7-én, ez egy politikai aktus is, sőt, hát egy politikai aktus volt, mégis ugye maga a mód, ahogy ez végre lehet hajtva, a terrorcselekmény, azt hiszem, hogy nagyon erősen elvonja máig a figyelmet arról, hogy itt mi lett volna a mögötte sok. Az izraeli miniszterelnök azt mondja, határozottan vissza kell utasítanunk minden olyan kísérletet, hogy lenyomjanak a torkunkon egy palesztin államot. Ezt Joe Biden amerikai elnöknek válaszul fogalmazta meg. De megfogalmazza most valaki a kétállami megoldást? Tehát van ez politikai ajánlatként Izrael előtt? Én azt gondolom, hogy nagyon sokan hangoztatják ezt. Lehet, hogy általánosságban, hogy íme újra itt van a kétállamos megoldás. Az Európai Uniónak szerintem következetesen mindig is ez volt az álláspontja, hogy két állam, ugye nagyon sokszor elhangzik most is, akár ebben a háborús szakaszban, hogy a folyó és a tenger között, ugye a folyó a Jordán folyó, a tenger a Földközi tenger.
Ez az a terület, amelyet annak idején az első világháború után Palesztina mandátum területként jelöltek ki, és brit katonai irányítás alatt volt. Tehát erről a területről beszélnek, amikor azt mondják, hogy a folyó és a tenger között. Na most a folyó és a tenger között terület ugyanúgy elhangzik izraeli oldalon bizonyos zsidó csoportok részéről, tehát hogy ezt teljesen Izraellé kell tenni, ez Izrael állam területe legyen. Talán emlékezetes, hogy 2020 nyarán Benjamin Netanyahu többször is kijelentette, hogy a Jordán folyó nyugati völgyét, ami Cisjordánia és elvileg egy leendő palesztin állam területe lenne. Ez az a terület, amely az oszlói megállapodás értelmében különböző fokozatokban a palesztin nemzeti hatóság irányítása alatt van, kb. 3,5 millió arab élit, mára 144 zsidó telepet hoztak itt létre és építettek. Ez egy olyan, hát a számok azok változnak, sokszor azt mondják 500 000, de mára inkább 700-800 000 zsidó telepest jelent. De közben 3 állami, hát ott van Izrael, ott van Cisjordánia, meg ott vannak a zsidó telepek, azok úgy fognak működni, mint valami enklávék? Vagy? Ezek így nem fognak működni, ezek így működnek, ők izraeli zsidó állampolgárok, akik egyébként az elmúlt évtizedek, talán most már évtizedekben lehet mondani, a különböző egymást követő Netanyahu kormányok, de már korábban is voltak erre szakaszok, kifejezett támogatásával menjetek ki, foglaljátok el a hegytetőket és építsetek, foglaljuk el a földet. Na most ez a izraeli vagy izraeli társadalom zsidó lakosságának egy része által folyótól a tengerig. De ugyanez a retorika megjelenik bizonyos arab csoportoknál is, bizonyos hamászos csoportoknál is. Jól lehet, ott sem gondolom, hogy általános lenne, de ha elhangzik és ismert mondás, a folyótól a tengerig. Föl kell szabadítani a folyótól a tengerig. Ugye, tehát valahol ugyanarról a területről szólna a kizárólagosság követelése. Na most, ha azt mondjuk, hogy az oszlói megállapodás, vagy korábban az ENSZ megosztási terve, vagy 2005 óta, amikor George W. Bush hivatalosan jelentette be a kétállamos megoldásnak a célját, akkor oda Cisjordánia tartozna, Kelet-Jeruzsálem tartozna és a gázai övezet. Jeruzsálem kérdésében az izraeli álláspont folyamatos, állandó és teljesen világos. Jeruzsálem, Izrael egy és oszthatatlan, örökös fővárosa. De akkor még mindig ott van Cisjordánia és a gázai övezet. A gázai övezet és Cisjordánia a nemzetközi jog értelmében megszállt területeknek minősültek az 1967-es háborút követően, amely háború tűzszünettel ért véget, tehát nincsenek határok, tűzszüneti vonalak vannak. A gázai övezetből 2005-ben ott is voltak zsidó telepek, ott is jöttek le, jóval kevesebb, és őket is kellett, hogy az izraeli hadsereg védje, nem csak a telepeket magukat, hanem az összeköttetést magával Izrael állam területével. 2005-ben még Ariel Sharon kezdeményezte, de utána Ehud Barak alatt hajtották végre, kivonták az övezetből a zsidó telepeseket, és kivonták az izraeli hadsereget is. Ez volt, amikor az izraeli hadsereg rombolta a zsidó telepesek így házait. Van, bizony, és nagyon megrázó képsorokra került sor, mert tényleg emlékszem, még a magyar médiában is lehetett látni, hogy foggal, körömmel ragaszkodik ahhoz, amit ő felépített és létrehozott, de a döntés megszületett. Ilyen szempontból Gáza viszonylag egyszerűbb történet volt. Kisebb volt, sokkal kevesebben voltak. Cisjordánia viszont egyrészt egy tudatos telepesépítési programnak a területe, most már nagyon sok éve, másrészt pedig ez az ígéret földjének az a része, ahol a messiás vissza fog térni. Nincs olyan izraeli kormány, amely ezt föl tudja adni.
Nem csak most, hanem én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sokáig. Főleg a jelen helyzetben azután meg végképp. És még egyszer mondom, ha azt mondjuk, hogy Izraelnek van körülbelül 10 millió lakosa, ebből 2 millió arab, marad ugye 8 millió, ebből 7-800 ezer a telepes. A telepes számára az ígéret földje, Izrael ott van, ahol az ő kihasított saját kis területe van, amit megművel, ahol a házát fölépítette, amit kerítés vesz körül, és amit fegyverrel véd. Amit fegyverrel véd, illetve azok az utak, amelyek összekötik ezeket a telepeket Izraellel magával. Na most itt egy nagyon érdekes belpolitikai fordulat következik be, miközben általában eléggé ismert az, hogy Izraelben mindenki katona, a lányok is, aki meg nem katona, az tartalékos katona, ugye egy idő után. Vagy vallásos zsidó. Emellett a vallásos zsidók, ugye az ortodoxok, azok viszont nem katonáskodnak. És most többször előfordult már, hogy felmerült a kérdés, hogy az ortodox zsidóságnak is be kellene vonulnia, és most az izraeli kormányban ez téma. És olyannyira a téma, ugye itt az, hogy mi történik, a tartalékosok, mennyi katonája van Izraelnek, hogy tudja a műveletet Gázába folytatni, nem folytatni. Olyannyira a téma most ez, hogy az ortodox zsidóság is legyen katona, hogy tegnap megjelentek olyan képsorok a médiában, hogy a vallásos zsidóság megrohamozza a reptereket, és megy elfele, mert nem akar katona lenni, pedig még nincsen meg a határozat. De a kormány komoly formában tárgyalja. Eleve is Izrael számára ez nem egy olcsó háború, ez a gázai övezetben, ami zajlik. Teljesen úgy tűnik, hogy egység kormány van, és az izraeli társadalom is ebből a szempontból fölzárkózott a kormány mögé, hogy a Hamas terrorcselekményeit és ennek véget kell vetni. Minden államnak az az elsődleges feladata, hogy a lakosságának a biztonságát garantálja. Tehát ezt a részét értjük. Igen ám, de ezt be kellett hívni a tartalékosokat. Nagyon sok tartalékost behívtak, ami kétszeresen jelent az izraeli állam számára, és tudom, ez most nagyon profánul fog hangzani akkor, amikor itt rengeteg halálos áldozatról beszélünk, és az izraeli katonák között is vannak halálos áldozatok, ezt azért ne felejtsük, hogy egyrészt aki tartalékos, és elmegy a háborúba, mert behívják, és elküldik harcolni, annak a munkája kiesik. Igaz? Ő addig nem tud dolgozni. Ráadásul ő viszont fizetést kap az izraeli államtól. Ezért zsoldot kap az izraeli államtól. Tehát ez egy elég komoly munkaerő kiesésben is, bizonyos ipari ágazatokban is, ez egy nagyon egyre komolyabb tétel. Tehát most így 5. hónapja húzódik, ez egyre komolyabb tétel. Emellett, visszautalva egy korábbi kérdésre, emellett az is probléma, és ez az elmúlt hétnek volt a híre, hogy az izraeli katonai vezetés is nagyon elégedetlen, sőt, talán mintha több katonai vezető felállt volna, hogy a kormány még mindig nem mondta meg, hogy mi legyen a stratégia, mi legyen a cél. Hol ez van, hol az van. Az, hogy a hamaszosokat írtsuk ki, az nem katonai szempontból nem értelmezhető program. Ha az ember ránéz a térképre, akkor azt látja, hogy Izrael területileg nagyon kicsi, és a közelben meg óriások vannak. Kik az ebben a konfliktusban érdekelt államok? Érdekeltségi sorrendben ezt föl lehet így írni? Hogy kinek van a legtöbb köze ahhoz, ami Izraelben és Gázában most történik? Izrael számára a területiség az az első pillanattól kezdve, a megalakulástól kezdve probléma volt. Valóban, mert viszonylag kicsi, nincsen stratégiai mélység. Pontosan ezért Izrael nem csak arra koncentrált mindeddig, hogy megvédje magát, hanem arra is koncentrált, hogy ha és amennyiben fegyveres konfliktus vagy háború van, azt lehetőleg a határokon túl vívjuk meg, ezen a kicsi területen kívül. Ez elég jól, azt hiszem ebben elég sikeresek voltak eddig. Na most, hogy kik a meghatározó hatalmak, hát
Az arab országok közül Jordániát és Egyiptomot szokták emlegetni. Mindkét országnak békeszerződése van Izraellel, ugye ez az a két arab ország, amelynek kifejezetten békeszerződése van. Egyiptomnak 1979 óta, Jordániának 1994 óta, ugye a jordániai béke az az arab-izraeli béke folyamat keretében született. Ráadásul Jordániáról el szoktuk mondani, hogy Jordánia lakosságának körülbelül 60%-a palesztin, és Jordánia volt az egyetlen állam, amely a hozzá menekülő palesztinoknak állampolgárságot adott. Na most ugyanakkor Jordániának voltak olyan szakaszok a történelmében, amikor az ő területén levő palesztinok, akár például még a Fatah, vagy annak a korszaknak, Yasser Arafaték korszakánk, ez a 70-es évek, 80-es évek eleje, amikor jordániai területről támadták Izraelt, amiért ugye ha Izrael visszacsap, az nyilván Jordániának, mint államnak nem nagy óriási veszélyt jelent. És tulajdonképpen ez volt az egyik ok, ami miatt Jordánia lezárta a határait most, amikor elkezdődött a háború. Egyiptom is lezárta a határait. Mindkét állam bejelentette, hogy nem hajlandók hozzájárulni ahhoz, hogy azok a palesztin családok, amelyek adott esetben már 2 alkalommal elvesztették a házukat, földjüket, megélhetésüket, most harmadszor ismét ez történjen meg. De ugyanakkor az is benne volt, hogy mindkét állam meg akarta azt akadályozni, hogy az ő területéről palesztinok támadják azután Izraelt. Ugye Jordániában voltak erre indikációk most így a konfliktus kapcsán, nem csak az, hogy nem engedjük be a palesztinokat Jordániába, hanem a Jordániában levő palesztinok nehogy meginduljanak Izraelbe háborúzni és megvédeni a palesztinokat. Ugye itt alapvetően Cisjordánia lenne a terület, de azt a Hamas terrorcselekménye az elején, és azóta is a háború elfedi azt a tényt, hogy Cisjordániában is rettenetes atrocitások vannak. Palesztinok jogainak egy része, ha nem is általában, de sok helyen korlátozva van, zsidó telepesek lelőnek palesztinokat, és nem egyet, nem kettőt, mindenféle felelősségre vonás nélkül. Egyiptom szintén ebből a megfontolásból, hogy már pedig nem járulunk hozzá ahhoz, hogy palesztinokat immár akár harmadszor földönfutóvá tegyenek, és Egyiptom is meg akarta azt akadályozni, hogy adott esetben egyiptomi területről érje támadás Izraelt, akár ilyen átcsapunk a határon akció keretében. Hogyha a térség regionális hatalmairól kell, hogy beszéljünk, azt szoktuk mondani, hogy ma a térségnek 4 regionális hatalma van. Nyilván Izrael az egyik, természetesen, Törökország, Irán és Szaúd-Arábia. És ugye azt látjuk, hogy ennek a háborús sorozatnak a következtében Szaúd-Arábia, amellyel, ugye hát rengeteget, még talán itt is beszéltünk róla, hogy szaudi-izraeli Ábrahám megállapodást próbált volna az amerikai kormányzat tető alá hozni, megjegyzem, ebben a Trump kormányzat politikáját folytatta a Biden kormányzat, tehát egyfajta folytonosság található. Ennek ugye a szaudiak nagyon komoly feltételeket szabtak, és hát nagyon sok újság írta, hogy mindjárt itt a megállapodás, hát maradjunk annyiban, hogy a jelentősége a dolognak abban volt, hogy tárgyalások folytak, és a szaudiak megmondták, hogy mit követelnek érte, de ezek a tárgyalások azért nem tűnt úgy, hogy na most holnap után eredményre vezetnek. Na most azt is tudjuk, hogy van már 4 arab ország, az Egyesült Arab Emírségek, Bahrein, Marokkó és Szudán. Szudánt a belpolitikai helyzet miatt talán most tegyük külön, amelyeknek már van Ábrahám megállapodása. Ez tulajdonképpen Izrael állam elismerése, diplomáciai kapcsolatok létesítése, akár kereskedelem, légi közlekedés, és ilyen lassan induló kapcsolatok.
illetve már meglévő kapcsolatok nyilvános felvállalását jelenti. Most amit minden forrás elmond, hogy a gázai háború következtében egyetlen egy arab, de nem csak arab, hanem egyetlen egy muszlim, sőt, ugye meg lennénk lepődve az egész afrikai kontinens, és tulajdonképpen egész Latin-Amerika is, ugye a harmadik világ, az el nem kötelezettek annak idején mozgalma, és így tovább. Tehát jelenleg a kapcsolatok Izraellel nem művelhetők, de senki nem mondta fel az Ábrahám megállapodást. A szaudiak is ma is azt mondják, mi hajlandók vagyunk tárgyalni. Az történt, hogy a palesztin állam, palesztin államiság, most már ne csak ígérgessünk, hanem csináljuk meg, az elejére került a listának. Nincs olyan politikai vezetés az arab világban, a muszlim világban sem, amely ezt a gázai háború mellett fölvállalhatna nyilvánosan komoly, Izraellel való komoly kapcsolatot. Na most pontosan ezért is mondtam korábban, hogy Izraelnek óriási presztízsveszteség, és ha még azt is hozzátesszük, hogy tulajdonképpen az az Izrael, amerről mindig elmondjuk, és meggyőződésünk, hogy meg tudja védeni magát, katonailag legerősebb tényező a térségben, 5. hónapja háborúzik egy terrorszervezet ellen. Itt ugye a aszimmetrikus hadviselés, stb. Most, ha ránézünk Törökországra, tehát Szaúd-Arábia nem lépett vissza, a tárgyalások akár mehetnének is, nyilvánosan most biztosan nem fognak megállapodni, de nem mondtak föl semmit se. Törökország, amely hirtelen nagyon erőteljesen elhatárolódott Izraeltől, sőt, nagyon komoly Izrael ellenes álláspontot foglal el. Kétállamos megoldás, palesztin állam, és akkor említettük még Iránt. Ugye Irán az, amelyikről azt szokták mondani, hogy de hát itt mindenki Iránnal szövetséges. Tenger választja el őket. Így van. Irán és Izraelnek nincsenek határa, nincsenek közös határai, bocsánat, ezt mondanám így. Nincsenek közös határai, hatalmas terület van közöttük, Szíria, Irak, de akár, igen, hát alapvetően Jordánia, tehát hatalmas terület, ami persze, mivel mind Izrael, mind Irán rendelkezik nem csak a repülőgép parkkal, hanem rakétaprogramokkal is, mind a kettő, ez olyan nagyon különösebben nagy problémát igazából első pillanatra legalábbis nem látszik jelenteni. Ugye a nagy helyzet Iránnal az, hogy Irán és ennek a fő művelője, vagy fő létrehozója az a Qasem Szolejmani volt, akit január elején volt 4 éve, hogy az Egyesült Államok erői likvidáltak Bagdadban. Ugye ő az iszlám gárdának volt a vezetője, vagy az egyik elit csoportjának volt a vezetője. Mindig elfelejtjük, vagy elfelejtődik, hogy az iszlám gárda az a hivatalos iráni állami fegyveres erőknek az egyik szárnya, azért tetszik, nem tetszik. Minden esetre ez a Qasem Szolejmani volt az, aki végrehajtotta, azt szokták mondani, ő volt a mastermind amögött, hogy Iránnak sikeresen összeszervezett egy országon kívüli különböző csoportokból, milíciákból és állami vagy félállami tényezőkből álló hálózatot. Ugye ezt hívják ellenállás frontjának, amelyben ugye a szíriai kormány ugyanúgy benne, az iraki kormány csak úgy eltűrögeti, de Irakban síita milíciák, Libanonban pedig ugye a félállami tényező a Hezbollah, a síita Hezbollah, amelyről szeretik azt mondani, hogy terrorista szervezet, de ugyanakkor bennül a parlamentben, akár bennül a kormányban is, és tagadhatatlan, hogy őnek is van katonai szárnya, tagadhatatlan, hogy ez a katonai szárny most is ilyen kisebb,
összecsapásokat hajt végre a határon keresztül izraeli hadsereggel, de ezek úgy tűnik, mintha eléggé kalkuláltan alacsony intenzitású összecsapások lennének. És akkor a Hamas, ugye, amely viszont nem síita, hanem szunnita, a muszlim testvérek ernyő szervezetéhez tartozna. És akkor sokan azt mondják, hogy igen, mert hogy Iránnak ez lenne az előretolt védelme, hiszen Irán körülbelül a 79-es forradalom óta, de 2002 óta, sőt 90-es években ugye a kettős feltartóztatás Irak-Irán, majd a 2003-as iraki háború során Irán megtanulta, ha az Egyesült Államok rendszert akar váltani, rendszert vált. Nézek keletre, Afganisztán, megtörtént. Nézek nyugatra, Irak, megtörtént. Iráni gondolkodást most már évtizedek óta az határozza meg, hogy mi vagyunk az elsődleges célpont. Történhet itt bármi, de az Egyesült Államok minket akar. És pontosan ez, és ráadásul ugye főleg 2003-as iraki háború után körbenéztek, és Irán körül volt véve idegen csapatokkal az összes szomszédos országban, minden szomszédos területen. Ha belegondolunk, például a Perzsa-öbölben ma is a legnagyobb katonai támaszpont például Katarban van 10 000 katonával. De vannak mások is, nyilvánvalóan vannak többen is, sok amerikai katona. Most a konfliktus alatt megint visszarendeltek amerikai hadihajókat ugye a térségbe. Tehát Irán ennek a fenyegetettség, volt olyan év, el szoktam mondani, talán a Clinton kormányzat alatt, amikor az amerikai költségvetésben külön tétel volt, pénz beirányozva arra, hogy Iránban rendszerváltás. Na most ehhez képest jött ez a Szolejmani féle szervezkedés, aminek a következtében ezt úgy hívják, az irániak is úgy hívják, hogy előretolt védelem, tehát, hogy előre tolva mindenféle, és alapvetően Izrael körül, hiszen kifenyegette mindig Iránt, Izrael és az Egyesült Államok. 2011, 12, 13-ban 2 havonta a világ sajtó hozta, hogy Izrael és az Egyesült Államok hogy fogják megtámadni Iránt. Na most, hogy helyes ez a percepció, vagy nem helyes, az szerintem mi itt nem tudjuk eldönteni, nem is akarjuk. Én azt gondolom, hogy előretolt védelem helyett talán helyesebb lenne előretolt elrettentésről beszélni, hiszen ezek a csoportok azért lazább, szorosabb kapcsolatban vannak Iránnal. Itt nincs egy szervezeti felépítés, itt nincs egy olyan, hogy Iránból kiadják az utasítást, hogy. Valami ideológiai közösség van? Vagy hát Izrael... az sem teljesen. Tehát az ideológia, ha ideológia, akkor ez a rendes hidegháborús. Vagy mi? Ez a rendes hidegháborús ellenállás frontja, nem? Hát pont úgy hangzik, olyan szaga van, mint a hidegháborúnak, nem? Az ellenállás frontja, az iráni elemzők mind elmondják, Irán számára a fenyegetés az az Egyesült Államok. És nem Izrael. Azt mondják, nem is olyan rég, pár hete hallottam. Izrael messze van. Tehát Izrael mérhetne csapást Iránra, de pont azért, amit ön is mondott. Messze van, nagy a terület, lenne egy-két csapás, kész. Ennyi. Tehát, hogy nem tudná ezt fenntartani az Egyesült Államok nélkül, legalábbis az iráni gondolkodás ebbe az irányba megy. A fenyegetést az Egyesült Államok jelenti. És ez a hálózat, ami van, igazából én úgy gondolom, hogy és ez most a Hamas terror merényletei után eléggé világos volt. Igaz, hogy 2-3 nap késéssel, de a libanoni síták vezetője, Hassan Nasrallah megjelent és bejelentette. Mi nem háborúzunk. Ugye az Izrael attól félt, és miért nem volt ott az izraeli hadsereg a gázai övezet környékén? Azért, mert az atrocitások Cisziordániában voltak, és attól féltek, hogy ott fog kitörni valami, és akkor a libanoni síták, ugye meg északon majd beszállnak. Hassan Nasrallah bejelentette. Mi nem. Az irániak bejelentették, mi erről nem tudtunk, minket ez a Hamas támadás váratlanul ért. Síita, iraki síita, kisebb-nagyobb szervezetek
Hát voltak, a angol nyelvű médiában is lehetett olvasni, fel voltak háborodva. Mi az, hogy ti Hamas itt nekiálltok támadni, és majd elvárjátok tőlünk, hogy jöjjünk segíteni? Hát nem. Tehát, hogy ez a hálózat, érdekegybeesések vannak. Nyilvánvalóan van egy Izrael ellenesség, de Irán nem akar Izraellel háborúzni. Izraellel sem, meg senki mással. Úgyhogy én azt gondolom, nekem az első gondolatom akkor is az volt, hogy hát akkor Hamenei ajatollah most elégedetten hátradőlt Teheránba, mindenki azt hiszi, hogy Irán ilyen mindenható, hogy még ezt is ő intézi, mert adogatja a parancsokat. Igazából nem így működik. Mindegyik és ezt amerikai szakértők, meg izraeli szakértők egy része is elmondja, leírja. Igazából az, hogy van közöttük kapcsolat, van. Kapnak pénzt? Kapnak. Kapnak adott esetben fegyvert is. Hát hányszor még itt is beszéltünk arról, hogy elfogtak hajót, ami iráni fegyvereket szállított ide vagy oda. Kapnak hírszerzési információt? Valószínű. Ezt ugye megint nem tudjuk innen eldönteni. Iráni katonák nem nagyon vannak. Helyi erők vannak, tehát a helyi erőkre való támaszkodás van, de a helyieknek meg saját helyi érdekeik vannak, saját helyi eseteik vannak. Egy iraki síita szervezetnek miért lenne érdeke Izraellel szembeszegülni? Ha csak nem éppen valami izraeli érdekeltség megjelenik ott Irakban, ami őt esetleg zavarja. Ugye erről is voltak meglehetősen megkérdőjelezhető esetek iraki Kurdisztánban, amikor egy családdal szemben egy családot támadtak meg, és hát talán legyünk őszinték, írtottak ki, azért, mert vélelmezték, hogy Izraellel vannak kapcsolatban, most vagy igaz, vagy nem, tehát ezeket nagyon nehéz így felderíteni. Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Endrózsa Erzsébet, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem egyetemi tanára, a Világgazdasági Intézet munkatársa volt az aréna vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. Ha érdekesnek találták a beszélgetést, javaslom, iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következőt automatikusan megkapják, és nem kell külön keresni. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.